Hát üdvözlök minden kedves nézőt, én Kertész vagyok, és ebben a mai videóban egy szerintem tök jó homemade, tehát otthon is el tudjátok készíteni, Lego telefonálványt fogok nektek bemutatni. Ezekre az anyagokra lesz nektek szükségetek, akkor kezdjük is el megépíteni. Először a bal oldalát fogjuk megépíteni, arra ezekre az anyagokra lesz szükségetek. Először is ezt az alsó kettőt rakjátok össze. Ha ezzel megvagytok, akkor ezt a feketét ebbe dugjátok bele. Következhetnek is ezek, ezt is egymásba dugjátok bele, aztán erre tegyétek rá. Utána azt a kettőt is rakjátok ide, és dugjátok bele ide. És már csak ez a kettő anyag marad, azt így dugjátok össze, és oda bele. És hogyha jól dolgoztatok, akkor ezt megkapjátok. Ugyanezt a jobb oldallal is meg kell csinálni. Olyan, az ott beleszorult. Ha megvan mindkettő, akkor a következő anyagokra lesz szükségetek. Ha ez megvan, akkor azt dobjátok össze. Így aztán következhet ez, és aztán abba bele. Ezt abba, és ugyanezt ezekkel is. Miután kész, akkor eztet ebbe, meg ebbe dugjátok át. Tehát ennek valahogy így kell kinéznie. Ha jó, akkor csinálhatjátok a másik oldallal is. Ennek a kettőnek ugyanúgy kell kinéznie. Ha ez jó, akkor már csak annyi dolgotok lesz, hogy ezt a szürkét, meg a sárgát, először a szürkét ide rá, aztán pedig a sárgát csak így, mondom, na, bele kéne, na ez az, így kell kinéznie. És már csak annyi dolgotok lesz, hogy ezt megfogjátok, így összedugjátok, nem így, hanem fordítva, így. És végezetül már csak annyi dolgotok lesz, hogy eztet ide beledugjátok, és a másikat is. Igazából használhatjátok nyugodtan telefontartónak, és akkor ez itt hátul pont jól megtartja, és akár így videóbeszélgetésekhez is tök jól tud jönni egy ilyen szerkezet, úgyhogy köszönöm, ha végignéztétek, nem volt a legszakszerűbb, de remélem jól el tudtam magyarázni, úgyhogy köszönöm, hogy végignéztétek, sziasztok!